Sziasztok! Lássuk, mi várható a következő 48 órában. Most megnézzük. Ismét két paklit hoztam, két csomagot, egy cigánykártyát és egy Lenormand kártyát, és választhattok a kettő közül, és ha kiválasztottátok, akkor indulunk is. Kezdjük. Először a cigánykártyával. Üdvözöllek, ha a cigánykártyát választottad, és arra vagy kíváncsi, hogy mi fog a következő 48 órában veled történni. Ez a 48 óra onnan indul, ahol mikor megnézed ezt a videót, úgyhogy ez bármikor megtörténhet. Nem feltétlenül aznap kell rátaláljon, amikor én közzéteszem. Nos, lássuk, hogy mi a következő 48 óra történése, mit tartogat számodra a jövő. Kijött először a féltékenység, aztán a kevés pénz, az ajándék, az üzenet és a betegség. Ez arról árulkodik nekem, hogy lehet benned félelmek, lehetnek féltékenység, esetleg félelmek, amelyek még nem tudjuk milyen okból, de úgy tűnik, hogy a következő 1-2 napban történik valami olyan, hogy ezek elkezdenek benned csitulni, ezek a félelmek. Akár az is lehetséges, hogy összefüggésben lesz egy ajándéknak megélt szép dologgal, egy szép beszélgetéssel, egy találkozással, egy személlyel, de a lényeg az, hogy ezek a félelmek, féltékenykedési dolgok benned, azok azért visszább esnek. Ugyanakkor azt is mutatják a lapok, hogy ebben a következő 48 órában lehetséges egy olyan kommunikáció, internetes vagy személyes is akár, amitől hát nem fogod jól érezni magad. Nem fogsz ágynak dőlni, mint ahogy a lap mutatja, de azért elég kellemetlen fog érinteni. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mire vonatkozik itt a félelem. Tehát milyen félelmeid azok, amelyek csökkenni fognak benned, mi az, amitől félsz, mire vonatkozik itt a féltékenység lapja. Milyen félelmek fognak benned csökkenni? Mik azok, amelyek történni fognak veled? Aha! Kijött rá a váratlan öröm, a szerelmes férfi, a katonatiszt és a remény, és ezek alapján azt gondolom, hogy elképzelhető néhány utoknál, hogy a munkahelyen volt már kiszemeltetek, volt már olyan, akiről azt gondoltátok, hogy hát vele nagyon jó lenne összejönni. De féltetek is attól, hogy mit szólnának a kollégák, féltetek attól, hogy hát lehet, hogy nem is olyan tök jó pasi, mondjuk ha nő vagy nő, hogyha férfi vagy. Tehát, hogy nem is biztos, hogy ti összeillenétek, és azt mutatják a lapok, hogy a következő időszakban történhet valami vele kapcsolatosan, ami ezt a bennetek levő félelmet azt lecsökkenti. Ez az egyik verzió, a másik verzió pedig az, hogy már megvan számotokra, tehát már együtt vagytok ezzel a
számotokra kedves személlyel, de jelenleg még elég nagy a távolság, tehát hogy nem úgy vagytok együtt, hogy fizikailag nem vagytok együtt, és azok a remények, amelyik arra vonatkozik, hogy ez egyszer csak megszűnik, azoknak valamilyen alátámasztása érkezik ebben az időszakban, tehát, hogy jobban fogtok bízni ezentúl abban, hogy ez a számotokra kedves ember hosszú távon megmarad nektek. De lássuk akkor, mit jelent itt az ajándék, mire vonatkozik itt az ajándék, mi fog ajándékként Kijött rá a gondolat és az állandóság. Elképzelhető, hogy azt jelenti itt magában az ajándék a gondolat és állandósággal, hogy lehetséges, hogy attól lesznek ezek a pozitív élményeitek a következő időszakban, mert olyan erősen gondoltatok, vagy gondoltok egy számotokra szép eseményre, személyre, dologra, hogy képesek vagytok ezt a fizikai síkben is megteremteni. Tehát nekem most nagyon azt mondja ez a gondolat és állandóság kombinációja, hogy képesek vagytok manifestálni azt, amire vágytok, mert nagyon vágytok rá. És ez a gondolat, ez lehet egy személy, hogy például szeretnétek találkozni azzal a személlyel, és váratlan öröm az lenne, hogy egyszer csak betoppan, bár nem számítottatok rá, így a reményeitek, hogy a távolság az csökken, akkor az ugye megtörténik. Tehát például én ezt a kettőt így összefüggően látom, hogy annyira akartok valamit, annyira gondoltok rá, annyira mélyen és tiszta szívből szeretnétek, hogy egyszer csak ott terem előttetek, és ez csökkenti a félelmeteket, a féltékenységeteket, nem azon agyaltok, hogy hol van, mit csinál, biztos másik nővel van, vagy férfival. Szóval, hogy rossz utakon jár, ez egyszerűen csak eltűnik belőletek. Ugyanakkor az üzenet és a betegséglapja azt is jelenti, hogy azért figyeljetek oda a kommunikációra. Figyeljetek oda, hogy mit és hogyan adtok az érkezőnek a tudtára, mert lehetséges például, hogy a féltékenységetek, ami most még bennetek van, vagy akkor, amikor megérkezik, még bennetek van, az képes bele rondítani ebbe a szép eseménybe, hogyha nem tudjátok megzabolázni az egótokat, mert ez az. Mert például jó ideje nem láttátok a szeretett szemét, és akkor ő betoppan, és ti nem vagytok erre felkészülve, és még mindig azon jár az agyatok, hogy biztos másnál van, és akkor ez így nem tudtok ilyen hirtelen váltani, és rázudítjátok az összes dolgotokat, ahelyett, hogy azt fejeznétek kifelé, hogy mennyire örültök annak, hogy jött, és hogy itt van, és hogy ezt ilyen hirtelen, és értékelnétek, mert ez az ő esetében például azt jelenti, hogy igenis mélyen érez irántatok, igenis fontosak vagytok a számára,
különben nem állítana be csak úgy váratlanul és hirtelen. Úgyhogy ez a következő 48 óra tartogathat számotokra egy olyan eseményt, amitől jobban érezhetitek magatokat. Örömteli esemény lesz, de felhívja a figyelmet arra, hogy készüljetek fel egy szép kommunikációra. Ne rontsátok el vele ezt a szép eseményt, ami közeleg felétek. Köszönöm, hogy itt voltatok, megnéztétek a cigánykártyát választók, ezt a 48 órára vonatkozó előrejelzést, és minden jót kívánok! Sziasztok! No, és akkor most lássuk azoknak a lapjait, akik a Lenormand kártyát választották. Számukra mit tartogat a következő 48 óra? Számukra mit tartogat a következő 48 óra? Mi az, amit a következő 48 óra a Lenormand kártyát választók számára tartogat, és üdvözlök mindenkit, aki itt van. És kezdünk egy gólyával. Egy gólyával és egy kerttel, gyönyörű. Aztán a kígyó, hát mivel ő középre jött, neki jelentős hatása lesz erre az időszakra. Tehát kijött a gólya, a kert, a kígyó, a nap és a hold. Gyönyörű. A gólya az azt jelenti, hogy a gólyával egy új időszak, egy új hét, egy új hónap, egy új életszakasz indul számotokra. Például amikor a szerencsekerék fordul, akkor szokott egy ilyen új életszakasz indulni. Nem biztos, hogy ugye a szerencsekerék nem mindig jót jelent. Itt a gólya azért azt jelenti, hogy ez egy nagyon kellemes életszakasz indulhat el, és a kertlapjával azt jelenti, hogy sokakat érint, illetve sokan tudomást szerezhetnek arról, hogy nektek hogy a ti életetekben valami nagyon jó dolog történt. És a kígyó lapja általában véve nem túl jó dolgot jelent, de van egy olyan jelentése is, hogy a gyógyulást jelenti, és én itt most sokkal inkább a gyógyulás jelentését érzem ennek a lapnak, hogy azért tud elindulni ez az új időszak, egy új életszakasz, új munkahely, tehát valami új dolog, mert jelentős gyógyulás következett be nálatok, és ugye ott van mindjárt utána a nap, ami alátámasztja ezt, hogy valami nagyon szép úton vagytok, vagy mentetek végig, vagy mentetek, vagy jöttetek idáig, jutottatok el idáig, és hiába voltak titkok, sötét gondolatok, sötét dolgok, ez nem hátráltatott benneteket, nem tartott vissza attól, hogy szépen haladjatok azon az úton, és elérkezzetek ide a napnak a fázisába. De rákérdezünk erre, hogy mit jelent itt ez a kert? A kert itt mire vonatkozik? Milyen nyilvánosságra, vagy mire? Mire? Ó, kijött a róka, a útkereszteződés és a női főszemély. Tehát, hogyha te nő vagy, akkor éppen rólad beszélek, ha pedig férfi, akkor a számodra kedves nőről. És azt mondják itt a lapok, hogy ugye összhangban a hold lapjával,
A háttérben lehettek hamis, hazug, álnok dolgok, emberek, akik megnehezítették az életeteket, és lehet, hogy volt olyan élethelyzet, amikor dönteni kellett arról, hogy most őket magatok mögött hagyjátok, vagy még mindig velük foglalkoztok. És én nekem itt a kígyó lapjával együtt az jön, hogy ti megmertétek lépni azt, ami a pozitív eredményt hozza. És ezt most nem mondom, hogy mindenki esetében azt jelenti, hogy hátrahagytátok, mert lehet olyan helyzet, hogy nem a hátrahagyás volt a megoldás, hanem hogy például magatokon dolgoztatok. Például képesek voltatok megbeszélni illetővel a problémáitokat, és így meg tudtátok oldani, meg tudtátok gyógyítani azt a helyzetet, ami után aztán jöhet a boldogabb időszak, a kellemesebb kapcsolat. Tehát ezért lehet az, hogy nem minden esetben mondhatjuk azt, hogy hátrahagytátok. De lássuk, mit jelent itt a kígyó. A kígyó mit tudhatunk meg a kígyóról? Igen. Kijött rá a csillag és a medve, ami csillag ugye a gyógyulást, a hosszú távú gyógyulást jelenti, ahogyan az előbb is mondtam, hogy én itt a kígyóról nem az ellenségeskedőt, a kígyó nőt, ahogy szoktuk mondani, jelenti, hanem itt most a gyógyítói aspektusát látjuk. Méghozzá egy nagyon erős gyógyulás következett be, vagy következik be nálatok, azzal, hogy itt mondjuk lehet, hogy nyilvánosságra kerülnek dolgok, és ez hoz számotokra egy nagyon szép napfényes időszakot. De megnézzük, hát kapunk arról információt, hogy itt a holddal, mit jelent itt a hold, mire vonatkozik itt a hold? Mire vonatkozik itt a hold? Kijött rá a kasza, a koporsó, a könyv és a halak. És ugye a hold alapvetően is egy olyan állapotot mutat, amikor nem vagyunk birtokában minden szükséges információnak, amikor lehetséges olyan dolog az életünkben, amit nem mondanak el nekünk, vagy esetleg hazudnak róla. Ugyanakkor itt a kaszával és koporsóval az jön, hogy ezek a dolgok felszínre kerülnek, ugye vissza a kerthez, nyilvánosságra jönnek, és lezáródnak. És a könyvlapja, mivel nyitva van, ez egy nyitott könyv, tehát, hogy innentől kezdve a nappal párhuzamosan jöhet az életnek a szebbik oldala, amikor már nem lesznek ilyen nagyon erőteljes titkok, rejtélyek, homályosságok az életben, de ezt, amit most lerakunk, ezt, amin most túl tudunk lépni, ennek meg kellett történnie, mert ebből valamit nagyon tanultunk, és ugye kijött a kígyó, a csillag és a medve, tehát egy nagyon erős gyógyulást eredményezne ez számunkra, és innentől kezdve a nap és a halakkal is egy nagyon bőséges időszak indulhat el azok számára, akik egyrészt, akiknek ez szól, másrészt azok, akik tényleg belemernek állni, tényleg felmerik vállalni azt, hogy lezárják, megszüntetik
ezt a sötét titkok, hazugságok, maszkos időszakot, és mernek tulajdonképpen az útjukon elindulni, azoknak azt mutatják a lapot, hogy most valami nagy dolog történhet. Ez nagyon szép volt, és nagyon remélem, hogy nagyon sokatoknak nagyon sok jót hoz. Köszönöm, hogy itt voltatok, meghallgattátok, és tényleg remélem, hogy sokatoknak tetszeni és bekövetkezni fog. Hoppá, véletlenül megnéztem a kártya alját, amit nem szoktam, csak így véletlenül itt, ahogy libeg a kezem. A kártya alján a gyűrű, a csokor a szerelem, a ház lapja van. Úgyhogy ez azt jelenti egyeseknél, hogy ez a nagyon szép, és nem kérdeztem rá a naplapjára, de akkor a naplapja esetleg azt jelentette volna, hogy egy nagyon szép, szerelmes, elköteleződött kapcsolat veheti kezdetét, ezt követően, hogyha képesek vagytok lezárni például egy olyan kapcsolatot, ami hamisságokon alapult, ahol nem tekintettek benneteket annak, ami vagytok, tehát, hogy csodás dolgokat kívánok mindenkinek. Sziasztok!